This is Cindy Scurlock. She is Executive Director of the Turner-Szindróma Society of the United States. Az amerikai Turner-Szindróma társaságnak egy elnöke. And I think we have you on a bigger screen behind us too, so it's not too bright. Thank you. And we've been talking about so much, so this is real laid back, and they may even have some questions for you as well when we're done in just a moment. Can you tell them where you work and what your job position is? Yes, I'm the Executive Director of the Turner-Szindróma Society in the United States, and we're in Houston, Texas, and basically we provide information to the whole United States on Turner syndrome. Okay. Én a Turner-Szindróma társasága, az amerikai Turner-Szindróma társaságnak vagyok az elnöke, és Houston, Texasban van a központunk, és can you repeat the last sentence, please? Can you repeat the last sentence? I think she said they're in Houston, Texas. Yes, I told that, yeah. Okay. Yes, and we provide information to people in the United States. És mi vagyunk azok, akik az információt adjuk az amerikai emberek számára. And how old is the Turner Syndrome group there? It is 28 years old. Hány éves a Turner-Szindróma csoport ott Amerikában? 28 éves. And Cindy, can you tell us a little bit of how it got started? Yes. So in about 28 years ago, the group in the United States was attending meetings in Canada. Körülbelül 28 évvel ezelőtt az amerikai csoport a kanadai találkozókra kezdett el járni. And they were tired of traveling to Canada, so they started their own group in the United States. Aztán belefáradtak abba, hogy Kanadába utazzanak, és elkezdték a saját csoportjukat az Egyesült Államokban. It was created mostly from 4 women that met in a bar and decided they wanted to, provide support to each other in the United States. Nagyjából 4 nő kezdett el így találkozni, és egy bárban találkoztak, és egymást bátorították, és az volt a céljuk, hogy másokat is bátorítsanak az Egyesült Államokban. And I guess so. It started with 4 people, and it's a lot older now. How many people do you have now, or are a part of the Turner Syndrome group in America? We have 750 paid members. 750 and have about 7,000 on our contact list. 750 olyan tagunk van, akik tagságdíjat fizetnek, és körülbelül 7000 kapcsolatuk van. Így. And what are some of the reasons for the existence of this society? I mean, is it just for you guys to receive comfort and fellowship or encouragement from each other, or what are some goals you have? Our mission is to create awareness, promote research, and provide support for all persons touched by Turner syndrome. A missziónk, hogy a figyelmet, az ismeretet terjeszteni, a figyelmet fölhívni, a tudományos kutatásokat ösztönözni, és támogatást adni, nyújtani mindenkinek, akit érint bármilyen módon a Turner-szindróma. And what that means is we do anything that anyone needs related to Turner syndrome. Ami azt jelenti, hogy tulajdonképpen mindent csinálunk, amire bárkinek szüksége van, ami kapcsolatban van a Turner-szindrómával. Okay, and so particularly with awareness, what has the U.S. group done with awareness? I mean, I'm sure there's been so much, but can you tell us a few things? Yes. So with awareness, we've contacted physicians and healthcare providers to make them aware of what healthcare treatments are available.
Először is orvosokat és egészségügyi dolgozókat informálunk számukra, az ő figyelmüket hívjuk fel a Turner-szindrómára, hogy úgy tudjanak foglalkozni és fölismerni a Turner-szindrómát és foglalkozni velük. And we also create awareness to the public so that people understand what Turner syndrome means and what people's capabilities are. És ezen kívül a nyilvánosság, a világ felé is felhívjuk a figyelmet, és bemutatjuk azt, vagy elmondjuk azt, hogy mit jelent a Turner-szindróma, hogy az emberek úgy tudjanak viszonyulni és kezelni a Turner-szindrómásokhoz, amilyenek, akik ők. So a long time ago, people weren't comfortable saying they had Turner syndrome in public because people perceived that negative, but now we have thousands of people that help us create awareness and let people know they have TS. Úgyhogy régebben az embereknek nagyon kényelmetlen volt elmondani nyilvánosan emberekkel, mások előtt, hogy ők Turner-szindrómások, mert nem tudták az emberek mit kezdjenek vele, de most már ez nem így van, és ezrek vannak, akik vallják, vagy elmerik mondani, hogy Turner-szindrómások. Can you tell us about small groups? I mean, it's not just a large convention that accomplishes many things. What helps accomplish all this? Small group life. Right. Yeah, our small groups are one of the most important parts of helping us, reach our mission. A mi kis csoportjaink, azok a nagy részük van abban, hogy segítségünkre vannak, hogy a mi missziónkat meg tudjuk valósítani. We have 37 groups in the nation, and they're all very different. 37 ilyen kisebb csoportunk van az országban, és mind különböző. So last weekend I went to the Houston group, and it was more of a social outing. We had lunch, we swam, we played some games, and we really didn't even talk about Turner syndrome. Múlt héten voltam a Houstoni csoportnál, és igazán olyan volt ez, mint egy közös szórakozás, vagy együtt voltunk, úsztunk, beszélgettünk, és nem is volt szó a Turner-szindrómáról. Right, and when I say we didn't talk, we don't formally always have a meeting, like education about Turner syndrome, but when the parents meet together, there's always lots of communication and learning from each other. Amikor azt mondom, hogy nem beszéltünk a Turner-szindrómáról, ez azt jelenti, hogy nem voltak ilyen előadások szakemberek részéről, de azért, amikor összejövünk, a szülők mindig rengeteget beszélnek, és egymástól tanulnak, egymást bátorítják. And Cindy, you have your annual conference. How many people attend that conference? This last July, we had 588 total, and we had 100 girls under the age of 18 that had Turner syndrome. Az elmúlt évben 588-an voltak a nagy Turner-szindrómás konferenciánkon, a kis csoportonkon kívül az éves nagy konferencián, és több mint 100 under 18, több mint 118 év alatti Turner-szindrómás volt jelen. And it's about half parents and half women with Turner syndrome outside of the children. És a gyermekeken kívül körülbelül a fele a csapatnak szülők voltak, a másik fele pedig Turner-szindrómás nők. And what things do you think are most enjoyed in the conference? Let's say we want to have times together in the future. What are the things that are most enjoyed? And what do you think are the things that are most helpful also? Obviously, people come to learn from the best doctors that we can have attend our meeting. And outside of that, have fun.
Okay. Elsősorban nyilvánvalóan a szülők azért, vagy az emberek azért jönnek, hogy olyan információkat kapjanak, amíg a legjobb orvosoktól és szakemberektől lehet kapni a Turner-szindrómáról, és hát ezen kívül minden, ami mókás, vicces, amitől jól érezzük magunkat. Yeah. And you and your daughter Brooke, you're a part of, you said, the Houston group or another small group as well. And like, how often do you meet? The group meets more often than we go, just because she's older and she has work and some other activities. Uh-huh. A csoport kérdezte, mondta, hogy milyen gyakran találkoznak a csoporttal, a Houstoni csoporttal, ő is a lánya, és azt mondta, hogy a csoport gyakrabban találkozik, mint amilyen gyakran ők mennek, mert az ő lánya már idősebb, és munka, és mindenféle más dolgok vannak, amik lekötik. They usually have meetings about 5 times a year. Általában egy év alatt körülbelül 5-ször találkoznak. And some of our groups only have a meeting once a year. De van olyan csoportunk is az Egyesült Államokban, akik csak évente egyszer találkoznak. So just curious about how many different groups are meeting. I mean, is it? Well, there's 37 groups, and last year we had 94 events. 37 csoport van, és az elmúlt évben 94, összesen 94 ilyen Turner-szindrómás kis csoportos találkozó volt. Well, you know, this is a young group and just starting off, and what advice or encouragement would you give to a group that's just starting? Have food. Have food. Ki azt mondja, hogy tudod, hogy kis kezdeményező csoport vagyunk, még csak most kezdjük, fiatalok vagyunk, milyen tanácsot tudnál adni nekünk, akik még csak most kezdjük, azt mondja, hogy legyen kaja. Okay. And share your stories, learn about each other's needs. Osszátok meg a történeteiteket, és ismerjétek meg egymás szükségeit. And are there any other questions for her about the TS group? Azt szeretném megkérdezni, hogy a 750 tagsági díjat fizető tagjuk van, hogyan lehet őket toborozni? Tehát hogyan bővülnek, és mit kapnak azért a tagsági díjat? Lehet, hogy semmit, tehát csak egy. Okay. You said you have 750 paying members. How can you raise the number? Like, how can you collect those members who pay, and what do you provide for their money? What we provide is we provide them with the member packet. So we provide them with about $35 worth of information that we mail to them, and they also get discounted rates to attend our conference. Okay. Amit adunk, körülbelül 35 dollárnyi, tehát ott Amerikában ugye az előadások mindenért, tehát sok mindenért fizetni kell, tehát ilyen csomagot küldünk, ilyen információs csomagot, amiben olyan dolgok vannak, amiért fizetni kellene, és kedvezményt kapnak a konferencia díjakból is. We're not sure why people become members or just donate money, but they know that when they call us, we'll do everything we can to help them. So we will try to find them a doctor in their area. They can talk to our doctors. Nem tudom, hogy ki az, aki azt választja, hogy tagsági díjat fizet, vagy csak adományt ad, és nem lesz tag, de amit tudunk, megteszünk értük, és hogyha segítünk, ahogy tudunk, van, aki fölhív bennünket, és azt mondja, hogy orvost szeretne egy bizonyos területen, valamelyik államban, ahol lakik, hogy ismernek-e azon a környéken olyan orvos szakembert, akit tudnak javasolni.
The doctors that work with us make us successful because they really want to help make a difference to TS Healthcare. They're our researchers and our physicians. Az orvosok, akik velünk dolgoznak, azok valóban nagyon nagy segítség, és nagyon ők adják az egyik lényegét annak, ahogy segíteni tudunk, mert ők valóban a szívükön viselik azt, hogy a Turner-szindrómások a legjobb ellátást, tehát megkapják, amire szükségük van, és kutatók és orvosok is vannak, szakemberek, akik velünk dolgoznak. Are you still there? I think we froze up. Oh, there we go. I saw a little movement. Maybe we're having a little difficulty. Okay. Yeah. So let me ask, is there any more questions about the Turner Syndrome group, the society in the United States? Van kérdés bárkinek? Okay. Well, maybe we can shift gears a little bit, and if you're ready to move on to talk about being a Turner Syndrome parent. Talán sebességet válthatunk, és hogyha kész vagy, akkor esetleg átléphetünk arra a témára, hogy mit jelent Turner-szindrómás gyermek anyukájának lenni. Azt mondja, ez more fun? Ez vidám, klassz téma, vagy jobb könnyebb téma. Now we have several parents here as part of our group. And so I know we'll be listening to your questions. All of this is personal. It's hard to, nothing about this is not personal. This is our lives. So, but how did you find out that your daughter had Turner syndrome? We found out at birth in the delivery room. Hogyan tudtad meg, hogy a lányodnak Turner-szindrómája van? Azt mondja, hogy születéskor, amikor a szülőszobában voltunk, és megszületett. So she had puffy hands and feet and her neck skin. Ödémája volt kezén, lábán, és a nyaka volt vastag. And had you ever heard of Turner syndrome before? Hallottál-e már előtte Turner-szindrómáról? Azt mondja, hogy nem, és teljesen katasztrofálisan éltük meg. We were scared. We just started working very hard to figure out what it meant. Nagyon megijedtünk, és nagyon keményen dolgoztunk és küzdöttünk azért, hogy próbáljuk megérteni, hogy mit jelent ez. So when you found out that you have a Turner syndrome daughter, where did you go for information, and where did you finally find what you needed? Well, it was 17 years ago, so there wasn't a lot on the internet. Okay. And what was on the internet was incorrect. Tehát hogy hova mentél információért, amikor kitaláltad, amikor kiderült ez, vagy rátaláltatok erre, hogy elmondták, hogy ez a diagnózis, azt mondta, hogy 17 évvel ezelőtt volt, és nem nagyon volt információ az interneten sem, és amit találtak, az pedig nem az igazi helyes információ volt. Okay. And then over time we went to the doctors, but they weren't very sure of many treatment options either. Aztán, ahogy az idő telt, mentünk az orvosokhoz, de a legtöbbjük nem nagyon volt biztos abban, hogy milyen kezelésekre és mire van szükség. And that's why we're working to get research still. És ez az, amiért azon is nagyon dolgozunk, hogy minél több kutatás legyen. So where was your support, or just again, if the information you found was incorrect, how did you come up with information? Your own research, just, or how? Kind of. So my family was very supportive. Hogyan tudtál mégis akkor információt kapni a végén? Azt mondja, hogy saját magad kutattad, vagy mi volt a vége? Azt mondja, hogy ilyesmi történt, az én családom nagyon támogató volt. And then I found the Turner-Syndrome Society. És aztán rátaláltam a Turner-szindróma társaságra. And I thought, I don't need people to help me, I just want information.
És arra gondoltam, hogy nekem nincs szükségem emberekre, hogy próbáljanak segíteni nekem csak információra van szükségem. But I made wonderful, supportive friends that were other parents and women. De ahogy kapcsolatba kerültem velük, nagyszerű, támogató barátokra találtam bennük, másik szülők és Turner-szindrómás nők személyében. So we learned from each other, and we cried with each other, and we were our own support group. Úgyhogy tanultunk egymástól, sírtunk egymással, és mi voltunk egymásnak a támogató csoportja. We just mentioned something about internal support or strength and external strength and through all kinds of ways. How strong did you feel at the time you found out? I mean, you said you were devastated, but as far as internal strength, was that enough for you? At the time, it was very difficult. My husband and I didn't have much faith in God. We wondered what we did as people. We felt guilty. Kérdeztem Monty, hogy milyen beszélgettünk korábban arról a belső erőről, hogy honnan lehet találni, és a külső segítségről, és hogy neked honnan volt erőd, mondtad, hogy nagyon szörnyű, vagy nehéz volt, katasztrofális élmény volt, de hogy honnan vettél erőt. És azt mondja, hogy abban az időben nem nagyon volt honnan meríteniük, nem hittek Istenbe, és azt gondolták a férjével, hogy biztos valami nagyon nagy rossz dolgot, vagy bűnt követtek el, hogy ilyen csapás érte őket. Okay. Yeah, we weren't prepared to have the conversations as a young family as to how we would deal with things just together. Még arra sem voltunk fölkészülve, mint fiatal család, hogy arról beszélgessünk, hogy fogunk ezután majd megküzdeni a dolgokkal együtt. So we ended up getting divorced. I think a lot of it was the challenges of raising a child that wasn't our typical plan. They divorced or half? They said it about halfway. Körülbelül félúton jártak szinte ahhoz, hogy elváljanak egymástól, mert nem tudtak ezekkel a dolgokkal együtt megküzdeni. And over time, I personally learned to find faith within myself and converse with God and let a higher power take responsibility off of me for my daughter's help and helping me find peace. És így az idők során megtanultam azt, hogy hogyan lehet hitem abban, hogy it was a long sentence. Can you say that again? Can you repeat it in pieces? I wish I could. I trusted God to help me Learn to trust and my daughter do what was right for her. És elkezdtem lassan megtanulni azt, hogy hogyan tudom Istenre bízni azt, hittem valahogy van valami felsőbb hatalom, és hogyan tudom Istenre bízni azt, hogy ő majd segít nekem, hogy tudjam azt, hogy mikor mi a jó a gyermekemnek. I think my biggest fear as a parent is that I'm missing some piece of what to do for her care. Azt hiszem, hogy mint szülőnek az egyik legnagyobb félelmem az, hogy valami részletek hiányoznak, úgy érzem, ahhoz, hogy tudjam, hogy tudok a legjobban törődni a gyermekemmel. So, how big a part does? Okay, first you said you're a Christian, correct? Yes. Okay. Azt mondtad, hogy keresztény vagy, ugye? Azt mondja, igen. For those who are curious, how big a part of a relationship with God
how big a part does that play in having a child with Turner syndrome? You expressed that a little bit, but just if you have anything else to say about that. Today, it's a huge part. Mekkora része van az életedben annak, amit mondtál, hogy hiszel Istenben? Azt mondja, hogy ma ez egy nagyon nagy része az életemnek, abban, ahogyan a Turner-szindrómás anyaként élek. With so many things that I'm not sure what's right, it allows me to have peace that there's a bigger plan for her that I don't understand. Olyan sok dolog van, amiben nem vagyok biztos, hogy mi a helyes és mi a jó, és az Istennel való kapcsolatom segít abban, hogy békességem, nyugalmam legyen belül, még ennek ellenére is, mert tudom azt, hogy egy nagyobb tervnek a része az életem, és nem én vagyok a fő. Okay. So you have matured a lot as a parent in dealing with Turner syndrome. Is that what pretty much I can tell from this? Okay. As a parent and in my faith, a lot since she was born. And I believe that that's part of the reason why. Azt kérdeztem, Monti, hogy akkor sokat, mint szülő, mint Turner-szindrómás gyermek szülője, sokat növekedtél, és egyre érettebb vagy ebben, úgy látom abból, amit mondtál, és azt mondta, hogy igen, ebben is, és a hitemben is egyre érettebb vagyok, és azt gondolom, hogy ez része annak, amiért én Turner-szindrómás gyermeket kaptam. So I'm kind of stubborn, and when I don't have challenges in my life, I tend to forget about my faith as much. Eléggé makacs vagyok, és hogyha nincsenek kihívások az életemben, akkor egy kicsit háttérbe szorul, és igencsak elfelejtem a hitemet. Könnyebben elfelejtem, vagy háttérbe szorítom. And this is a difficult question also. With your daughter Brooke, were there some very specific challenges that you remember? I'm sure there are many, but is there some that stand out to you in her childhood or growing? Volt-e valami kihívás Brooke-kal, a lányoddal kapcsolatban, ahogyan fölnőtt, amire emlékszel, ami ilyen különleges kihívás, és amit most így eszedbe tud jutni? Some of the things that stand out are, they're not my biggest fears that I had. Vannak olyan dolgok, amik így kiemelkedőek, vagy így eszembe jutnak, azok nem a legnagyobb félelmeim, amik bennem voltak. I remember when she had to get glasses, she cried because she didn't want glasses. Például emlékszem, amikor szemüveget kellett mennünk neki, akkor sírt nagyon, mert nem akart szemüveget. And why it mattered to me is because I kept telling her she never had a choice. She always had to do what the doctor said, and I started to feel bad about that. És az, amiért nekem ez nagyon fontos volt, mert neki soha nem volt választása, mindig azt kell csinálni, amit az orvosok mondtak. És ezért kezdtem én rosszul érezni magam emiatt. And the other thing I remember is she had such a hard time tying her shoes. A másik dolog, amire nagyon emlékszem, hogy annyira küzdött azzal, hogy megtanulja bekötni a cipőfűzőjét. And I wondered if she would go to college needing someone to tie her shoes. És azon gondolkodtam, hogy majd főiskolára megy, és még akkor is valaki segítsen neki bekötni a cipőjét. Okay. But it does take her 5 times longer to learn a lot of the things that come natural to others. De megtanultam, hogy igenis 5-ször annyi időbe telik némely dolgot megtanulnia, amely természetesen jön mások számára. Some are wondering about growth hormone, female hormone transition. Brooke is 17 now. Was there any difficulty in any transition from growth hormone? Valaki gondolkozik azon,
Ugye fölmerül a téma itt nálunk, hogy a növekedési hormonról a női hormonokra váltás, hogy Brooke már 17 éves. Volt-e valami tapasztalatod, vagy emléked erről, hogy itt volt-e valami nehézség ebben a váltásban? Because of new research, it was easier than people in the past. Az új kutatási eredmények miatt ez sokkal könnyebb volt, mint a régebbi időkben. The guidelines in the United States say you should start estrogen around 12 years old. Az Amerikai Egyesült Államokban az irányelvek azt mondják, hogy 12 éves kor környékén kis dózisú ösztrogént kell kezdeni. And they can continue to take growth hormone until their bones fuse. És a közben párhuzamosan a növekedési hormont is tovább kaphatják mindaddig, amíg az a csontnövekedés meg nem áll. But the estrogen needs to be very small. De az ösztrogén adagnak nagyon picinek kell lennie. And at what age did your daughter start growth hormone? 4 years. 4 évesen kezdett növekedési hormont kapni a lánya. But the guidelines now say when the girl begins to fall off, begins to stop growing at a normal rate, then you can begin growth hormone. De most az új irányelvek azt mondják, hogy a növekedéstől függ, és amikor egy kislány elkezd az átlagtól visszább elesni, akkor el lehet kezdeni növekedési hormont. How would you, Brooke is 17, so how would you describe her now? She's optimistic. Hogy írnád le lányodat ma, aki 17 éves? Azt mondja, hogy optimista. She's very self-determined. Eléggé erősen... Self-determined. Hát erősen meghatározott, erős akaratú, irányítja magát, igen. And stubborn. És makacs. Okay. Let me see here. But she just got accepted to college. Most fölvették a főiskolára. And she works part-time because she likes the social part of work. És dolgozik is munkaidőben, mert nagyon szereti a munkának ezt a társasági részét. And she drives. És autót vezet. Let's see. Well, I think that's about it. I was going to say, I didn't show them where your daughter works yet. You can say that. Because her daughter works at a fudge store. Fagyi? Fudge. Csoki, aha. Csoki gyárban dolgozik a lánya, azt mondja. It's actually, it's a hardware store. Azt mondja, ez hardware. It's a hardware store. She said that, and then inside it has different departments. So she's a cashier normally. So she's a cashier. És ez egy hardware üzlet, és különböző részek vannak, és pénztárnál dolgozik. Pénztáros. She likes to cashier better because there's more people, and the fudge bar is boring. Jobban szereti ezt a pénztárosi munkát, mert sok ember van, akikkel itt találkozik, és a csoki gyár az unalmas volt. Boring? Boring. Unalmasabb volt. Yeah. What will she study at university? She wants to be a teacher. Tanár akar lenni. What kind? First grade. Első osztályosok felé. Wow. Tanítónéni. Okay. Do you have any questions for her as a Turner-Szindróma parent? Yeah. No? What kind of difficulties did you have with the schoolmates when she was a young girl, and if you have, how could you settle this problem with the schoolmates?
Did you hear that? Hát azt kérdeztem, hogy What problems a did problémája az you have osztálytársaival, with her at school, with her hogyan schoolmates? oldották meg? And if so, how did you resolve that? The biggest challenge was she also has ADHD, she's hyper. A legnagyobb kihívás az volt, hogy ADHD-s is, tehát ez a figyelem és tehát hiperaktivitás és figyelem probléma. And she likes to tell people what to do. És szeret egy kicsit úgy főnökösködni és irányítgatni az embereket, hogy ki mit csináljon. So she's always had friends, but not outside of school. Mindig voltak barátai, de nem az iskolán kívül. And I've struggled with how to help her. És küzdöttem időnként azzal, hogyan tudok neki segíteni. But she also has a sister that's the same age. I have another daughter, and together we really tried to make her act her age. És van egy másik lányom is, és együtt igazán próbáltuk őt a saját szerepkörébe, vagy a korosztályához visszaigazítani. And sometimes we're successful, and sometimes we're not. És néha sikeresek voltunk ebben, máskor meg nem. Okay. Does Some of her best friends are the girls she met at conference, and they Skype and text a lot. Az legjobb barátai között vannak olyanok, akikkel konferencián találkozott, és rengeteget Skype-olnak, és üzeneteket küldenek egymással. Okay. So the conference has been very important for developing friendships. Or let me phrase that as a question: how important is the conference to Brooke and his ladies that attend? Akkor a konferencia nagyon fontos volt, hogy barátságokat építsen, vagy hagyd tegyem ezt kérdés formájában. Mennyire volt fontos Brooke számára a konferencia? So to Brooke and maybe to other ladies, how important is the conference or these groups? It's very important because they sense that they don't have the deep friendships that other people do. Valójában nagyon fontosak voltak az ő életében ezek a konferenciák, mert ők érzékelik, hogy nincs ugyanaz a mély baráti kapcsolatok, mint ami a kortársaiknak van. And one girl told her mom that she said she has one or no friends at home, but at conference they're all friends. És egy lány mondta neki az egyik konferencián, hogy egyáltalán nincsenek, vagy talán egy barátja van otthon, de itt a konferencián mindannyian barátok, és ez nagyon szomorúvá tett engem hallani. I'm going to open this up really to you. I know Brooke, what time does she need to get on, or is that pretty much over? She's already gone. Okay. Már elment Brooke, sajnos otthonról. Okay. But she did answer some of your questions. De néhány kérdésetekre válaszolt. Well, just a moment. I'm going to go ahead and open it up to these families, ladies. She is a licensed counselor also. Can you say that? Ő egy tehát képzett lelki gondozó is egyben. Cindy? So, do you have some questions for Cindy? Maybe nem tudné most, de for ladies and parents, are there some questions? Van-e kérdésetek hozzá, ami ilyen típusú? Because she is around Turner-Syndrome ladies and families all the time. Mert ő szinte mindig Turner-szindrómás családok és nők között van.
Én azt szeretném megkérdezni, hogy a lányának voltak-e tanulási nehézségei, és hogyan oldották meg? Did your daughter have learning difficulties or studying problems in school, and how could you solve it? My daughter, she didn't have many school problems. Nem nagyon voltak tanulási problémái, But what I realized is, as she's getting older, the mental maturity isn't even with her grade. de azt tapasztalom most, hogy ahogy egyre ugye, idősebb fiatal lesz, hogy a mentális, az értelmi érettsége nem követi olyan mértékben, mint ahogy érik a fizikailag. Okay. She makes good grades, but she doesn't always comprehend, like in different stories and the deeper levels of say English stories. Jó jegyeket kap, de nem mindig érti meg olyan mélyen a történeteknek például a mélyebb értelmét, mint ahogyan az ő korában. But she's in honors class. Oh, she's in the upper level honors, special, more difficult Advanced classes. class. Hogy Advanced class. igen, egyébként ilyen haladó osztályban van. In English or Everything. mindenben. Tehát, hogy ilyen nagyon jó képesség és másfajta. Okay, Cindy, you said that your daughter had answered some questions. Can you maybe read a few of her answers, what you thought were most interesting? Sure. She said that the main thing she would tell girls her age is to not give up. A lányjal megválaszolt néhány kérdést, ami volt, ami történt, és azt mondta, hogy ez egyik legfőbb dolog, amit mondana a hasonló korú lányoknak, hogy ne adjátok fel. And not to feel bad about themselves if it takes longer for them to master a task. És hogy ne érezzétek rosszul magatokat attól, hogyha valami több időbe telik, hogy valamit meg tudjatok oldani, valamilyen feladatot. And you said she's optimistic. Does she feel like these things are going to get her down, or does she look bright at the future? She's always pretty bright about the future. Kérdezte, hogy optimista a lánya. Azt mondta, hogy ez leveli néha azért az életben a dolgok, vagy mindig azt gondolja, hogy látja az élet napos oldalát, és azt mondja, hogy eléggé látja az élet napos oldalát. Sometimes we have to give her lessons of not being so trusting and about reality. Néha még lekcsit is kell adni neki arról, hogy ne legyen annyira biztos, vagy bízzon, és hogy a valóságról, hogy ne legyen annyira, vagy hogy jobban érzékelje a valóságot. I guess coming back to the TS group and its importance, I just want to ask you, what do you think the greatest task of a TS group anywhere should be? I mean, many things are important, but what do you think is the greatest importance of a TS group? I believe it's to provide a place for people to communicate safely. Mit gondolsz egy Turner-Szindrómás csoportnak, most itt visszatérünk az első témakörébe, zárásként, hogy mit gondolsz, mi a legnagyobb, legfontosabb feladata, és azt mondta, hogy az, hogy egy biztonságos helyet nyújtani arra, hogy az emberekben kommunikálni tudjanak biztonságosan egymással. I also believe that groups are important to have parents and women with Turner syndrome
together because they learn from each other. És azt is hiszem, hogy nagyon fontosak ezek a csoportok, hogy szülők és Turner-szindrómás nők is együtt töltsenek időt, mert egymástól nagyon sokat tudnak tanulni. Okay. Van-e kérdés? Is there any more questions? Okay. All right. Well, Cindy, is there anything that you... She has a question. The Oh, lady in the green. If you are a woman with Turner-Szindróma, and if you have a relationship with someone, when do you tell your partner that you have Turner-Szindróma? If you are a woman. And she's asking if you are a woman with Turner syndrome and you have a partner relationship with a man, when would you tell to that partner that you have Turner syndrome? The women from our group, they say that whatever you're comfortable with, to share a little bit about who you are, and there's no perfect answer for anyone. It depends on the relationship and how comfortable you are in the relationship. Azt mondják a lányok, a nők a csoportunkban, hogy az kicsit rajtad is múlik, hogy te mivel vagy, hol érzed magad biztonságban, és mi az, amit te hozzád ül, ami neked de nem kényelmes, hanem nem kellemetlen. Tehát ami neked az irányod arra, hogy mondd el, és hogy mikor mondd el, és hogy erre nincsen egy ilyen mikor és hogy kell, hanem ez tőled is függ, és a kapcsolatottól, hogy milyen jellegű, és hogy milyen nyitott vagy, és hogy tehát az egész egy komplex. And we have heard from others, like significant others and spouses that say they do want to understand Turner syndrome, and they don't want to be so involved that a long relationship without knowing, because then they feel like you don't trust them. És a másik oldalt, a nyomatékos másik oldalról is hallottunk véleményeket, akik azt mondták, hogy ők akarnak tudni a Turner-szindrómáról, és nem szeretnének olyan hosszú távú kapcsolatot, ahol ez el van hallgatva, és akkor így a bizalomnak az alapjai nincsenek megteremtve. So you said just share as much information as you feel comfortable with at the time, and that all depends on several variables. Is that right? Yes. It's complicated. Nagyon bonyolult, de lényegében annyi információt osztál meg, amennyit te úgy érzed, hogy az szerinted helyén való. Right. Köszönöm. Ugye nagyon sok és különböző más nőket ismerve, meg családokat, hogy a nem Turner-szindrómásokhoz képest tapasztal-e, lát-e valami eltérést az első partnerkapcsolat kialakulásának idejében, illetve hogy egy tartós, életre szóló kapcsolatot, hogy mikor találnak. Van ebben eltérés? Since you know a lot of Turner syndrome women and people, have you seen a difference between the Turner syndrome and the non-Turner syndrome people about the relationship, like how old are the girls, the Turner syndrome girls, when they usually are able to start a relationship, and then the other is the long-term relationship. Is it same age or is there a difference? From what I hear in research, it also says that relationships with the other sex generally happen about 4 years after their peers, which seems to be typical.
Amit én hallok, így a Turner-szindrómásoktól, és amit a kutatásokban is, ahol próbálták ezt vizsgálni, mondanak, az, hogy általánosságban a kapcsolatok, az ilyen típusú kapcsolatépítése általánosságban átlag 4 évvel később, tipikusan körülbelül 4 évvel később szokott kezdődni, mint a kortársok életében. And it seems they don't date as much, but they do, they don't date as many people, but they might just have one person that they meet, and then that might be who they marry. És úgy tűnik, hogy ők nem járnak együtt olyan sok emberrel, mint az átlag társaik. Inkább arra van tendencia, hogy akivel találkoznak és mélyebb kapcsolatot építenek, az lesz. Ahhoz fognak hozzámenni majd. And we believe that not just dating, but relationships in general are, they create a lot of anxiety. They're kind of, they make people nervous. And so that's why they tend to not socialize as much. És úgy látjuk, hogy nem csak a kapcsolatok az embereket egy kicsit úgy izgulnak az emberek ezekben, és ez lehet az oka annak, hogy a Turner-szindrómásoknál ez a mélyebb kapcsolatépítés így késik. And I'd just like to say that every girl and woman is very different. So I'm making a generalization. És szeretném elmondani mindenképpen, hogy minden nő és minden lány különböző, úgyhogy ez egy nagy általánosítás, ez amiről most beszéltünk. Well, I just want to say thank you very much, Cindy, and for all the help you've been and advice Köszönöm nagyon, Cindy, about és having a segítséget, conference. Amit adtál, és a tanácsaidat a konferenciánkon. And for your support and interest in this group here in Hungary. És Yes. Good luck. Köszönjük a támogatásodat, és hogy számítunk neked itt Magyarországon. Azt mindig sok szerencsét neked. So I guess on behalf of all of us, just thank you.